Üdv mindenkinek, sziasztok! Boldog új évet kívánunk! Nem biztos, hogy ez boldog új év, lehet, hogy valami best-of-adás volt. Nagyon rossz új év lesz. Az, hogy éppen most hol tartotok ti, mert nekünk itt 22. szeptemberében nagyon más a történet, de azt gondolom, hogy ha így a totálképet megnézitek, akkor előre elmondás nélkül is lehet látni, hogy viszonylag érdekes adás lesz. Viszonylag. Főleg rá gondolok, de egyébként az egészen szériának tűnő Mitsubishi Outlander Turbo sem az, aminek látszik, mert a srác bár mondta, hogy full széria, de amikor ideállt, akkor egy kisebb süsűt hallottam belőle kijönni, úgyhogy már is kezdünk. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. És hát a korábban már említett Mitsubishi Outlander Turbóval kezdünk, ami nekem egy nagy kedvencem, hiszen tudjuk erről az autóról, hogy szériában, amikor ez kijött a gyárból, akkor az akkori kornak megfelelő Evo technikáját azért csempészgették bele visszabutítva, és ha jól tudom, a tulajdonos ezt az irányt követte, csak valahol becsípődése volt, mint annó nekem is az Evo 6-ossal, megsérült az agya. Hát ugye a visszabutítást azt már megint visszafordította. Úgyhogy ilyen, bár ugye Evo 4... Felfiatalította, úgy mondanám. Evo 4 fék van, meg ugye azt hiszem Evo 4-es a blokk, de ugye azt ugye kisebb turbó ilyenekkel 200 lovas volt, azt mondjuk ki. Így most, van. hogy mennyi, az fogalmunk sincs, mert Evo 9-es turbó van rajta, meg tehát, hogy mindenből ugye a nagyobb intercooler, nagyobb és máshol. Tehát, hogy short shifter van benne, DS3 ezres a betét is, ugye nem csak a... Mondjuk el, hogy Avon pályaszlik. Igen, az, tehát, hogy nem csak a féket kell, hanem a gumit is melegíteni. Igen. Bocsánat. Már az Avon. Van, igen, azon meg van. Tehát, hogy csupa olyan dolog van az SUV autón, ami erre kell. Hát valahogy meg kell jelenni, tehát, hogy alapvetően igen. De hát, hogy sok ilyet látunk szerintem, akár Outlanderben, meg ugye a Subaruban és Foresterben is láttunk egy-két olyan Forester XT Turbo, vagy hogy hívták őket? Egy kis vadvirágot. Igen, 4-500 ló, és nagyjából elindulsz vele a közértnél, akkor amit megvásároltál, az ott marad. Olyan gyorsul. Igen. Csabi, te mit vársz a Mozaik utca NMH Edition Outlander Turbótól? Meglepő lesz, biztos vagyok benne. Emlékszem még annó, mikor ennek a bemutatója volt valamelyik Evo-val együtt, akkor egy ilyen közös rendezvény volt a ringen, és ezt is vezethették vendégek a Hungaroringen. Jobb oldalon nem volt benne jó ülni, mert billegett össze-vissza, és lelkesen nyomta mindenki a gázt, de már akkor is meggyőző volt. Akkoriban azért ebbe a kategóriába ez a menetdinamika nem volt jellemző, tehát hogy megdöbbentően ment az autó. Manapság ugye azért már láttunk ilyen teljesítményt ilyen autóba, de mondjuk pályaszlikkel nem sok SUV volt még itt. Ugye? Ez egy különleges dolog. Nyilván az első pilótánk több kört kell melegítsen, úgyhogy játszátok le, hogy ki fog kezdeni. Melegítsen ő. Szerintem minimum 2 kör, de mennyi nyugodtan addig, amíg jónak érzed. Melegnek. Ne úgy jár, mint az NSX-szel. Jó. Mi a közös a két autóban? A pályaszlik. Igen. De hogy én, mikor erről beszéltek, hogy jön egy ilyen autó, szóval másfélre gondoltam minden méretében. Igen, a méreteitől én is egy kicsit így, de nagyon menőn néz ki. Ja, Csabi, fontos tanács, hogy inkább 3-asba kanyarogj, mert azt mondta a srác, hogy 2-esben még ideges. Ja, annyira jön a turbónyomás, meg minden, hogy... A 200 ló, tudod? A 200? Igen. Ideges másodikba. Meg igen, az Hyundai is ideges volt. 700-as nyomaték, de... És a tulajt bólogat. Nem tudom összeegyeztetni a mozgást, a hangot, meg a képet, amit látok. Tehát ez olyan, mintha tényleg rávágtunk volna egy Evo-nak a rajtját erre az Outlanderre.
Atya úristen! Azért a tulajt a városban szerethetik nagyon, nem? Úristen! Ki ez a... Ki ez az Outlander? Nézd meg, hogy elhagyja a drótot az egyenesbe. Imádom! Mondjuk a kanyarhoz meg kell állni. Nyilván hát a dülöngélésen nem nagyon tudsz mit csinálni. Akkor jó, mikor így leér a külső kilincs, mert olyat tapad a slip. Igen. Száztízzel becsokizta magát az átmenetbe. Az SUV-val. Ez nekem nagyon tetszik, nagyon bejön. Ehhez, hogy az ember ilyet építsen, már betegnek kell lenni. Nem kicsit. De ahhoz is. Ja, szigorúan. Azt nem értem egyébként, hogy mai autókban ezeket a motorhangokat, hogy hova hagyták, hogy értem, mert tudom, mert ez a euró anyám kínja. Milyen jól szól, tehát ALS, lefújó szelep, minden. Tesókám, ez nem lesz kis pálya. Na. 50,313. Összidő 1 perc 34,626. Hát figyelj, Colt Evo, de Colt GT-t már megveri, 3000 GT-t, Galantot, ilyeneket. És az 50,313 az ilyen Clio RS Trophy, Fiesta ST, Chrysler 300C SRT8, Prelude 2.2 Turbo, E46 M3, nagy kedvenced az X7 M50D, ezekkel van pariba. Nyilván egy semmihez nem hasonlítható autó. SUV, tudod. Na hát ennyi. Nehezen volt összeegyeztethető nekem a hang a képpel. Igen. Milyen az élmény, Csabi? Vegyes. Nem rossz a tapadás, de persze magasan ülsz, meg ahhoz képest billeg az autó. A 2-es rövid, de a 3-as hosszú, mert annyira nem jó, hogy még gyorsabban átmegy a kanyarom, mert ilyen 3600-700-tól kezd el tolni alatta, úgy megy, mint egy autó, utána mint egy rakéta. Tehát, hogy akkora a kontraszt, és fölötte nagyon megy, de alatta meg semmi, és hogyha 3-asba kezdesz fordulni, legalábbis nekem, akkor nem fordult el eléggé, és sokat kellett várni, mire elindul. Aha. És ezért muszáj volt a 2-est, innentől kezdve azért megtörik kicsit a dinamika, hogy túl sokat kell váltogatni vele. Egyébként feeling, tehát ahogy így durog, csattog minden, nem rossz, de mondjuk ugye ez kicsit alacsonyabban, keményebben, jobban adná. Egyébként meg tök stabilan megy, tehát hogy semmi őrület nincs olyan szempontból, hogy nem megy keresztbe, hosszába, simán megy előre. Teszi a dolgát, János, hajrá, hajrá! Egyébként az idő maga 50,313, ami pont Janinak is mondtam, hogy ilyen Fiesta ST, Clio RS Trophy, 300 CSRT8. Annál jobbat gondoltam. Most nézem ezt a szériaváltókart. Igen. Igen. Annál azért jobbat kéne vele menni. S2000 például 5420, ez meg 5300. Jó, de hát ez erőbe azért... Igen, ez komoly. Azért az mondjuk ezt majd látni is fogod, ahogy arrébb megy, hogy... Igen. Rendesen a rajtnál nem az a kép volt, nem értettem, igen, hogy mi van? Nem azt látod, mint nem azt látod, amit hallasz meg, ami történik. Csak nagyokat mozog. Nyilván. Hát igen, le kéne ültetni, meg bekeményíteni, és akkor tudna még ilyen pályán sokat javulni. Igen. Meg én nagyon hátra tolnám a hajtást, de hát ez nyilvánvalóan az én ízlésem. János újra próbálkozik. Itt valami nem adtak ki. Igen. Lehet, hogy 3-asba próbáltam. Lehet. Mert egyébként nagyon szépen fel lett fújva. Na, ezt erre utaltam. Igen. Hogy nagyon durva. Hogy, igen. Nagyon durva. Nagyon vadállat.
Meg hát tényleg, hol lefújó szelepet, hol ALS-t igen, hallasz, nagyon jó. botrányos. Egyébként az első egy-két kanyarról pont hiányzott az ALS, hogy még egyből, ugye azt megszoktuk, ez nagy képűség, de hogy a rally autónál, amikor felrakod a programot, akkor ahogy visszaérsz a gázhoz egyből azonnal, nyúlsz, igen. Itt meg volt egy kis lyuk, és az nem esik jól. Hiányzott a turbónyomás, mi? Rögvest. Igen, úgyhogy még az ALS kapcsoló hiányzik belőle. Neked talán 110 volt, de... Sokkal többnek érzed egyébként bent akkor a műsor. Nyilván, mert nagy a műsor, meg fönnülsz. Igen, sokkal. És azért, ha végig gondolod, 110-el átszaladni az SUV-val, miközben 124-jel mentek át a földön. A rakétákkal. Igen. De attól függetlenül belül gyorsnak érzed, mert nagyon megy, Ez az autó belülről sokkal gyorsabbnak érződik, mint amilyen időt mondtatok, ha az igaz. Igen, hát valószínűsítjük, hogy az. Látod, hogy muszáj a kettes, igen. Mert ezt hármasba fordulnád, nem jön ki a kanyarból. Igen. Mérés első kör 49,722. 6 tized. 1 perc 33,658. Átírták. Nem számított helyet a Mitsubishi között, abszolútban viszont viszonylag sokat. Nincs mihez hasonlítani igazán. Nem nagyon igazán, igen. Tehát megnézem. Hot hatchekhez talán. Mi van, papa? Az esti Puma, amit nagyon szerettetek, attól 2 tized. De hát teljesen más autó. Tök más, azért mondom, hogy nincs mihez hasonlítani. Nincs mihez hasonlítani. János 6 tizeddel mentél gyorsabban. Az alapkérdésem, hogy kunyaráljuk-e aszfalt tréning autónak a tulajtól? Nem. Nem kéred? Nem, mert ugye tényleg, mikor nagyon kidől már a oldalára, akkor gyakorlatilag azért nem adhat gázt, hogy lediferál a belsőjében a slick is. Tehát, hogy és itt a rajtnál meg elrajtoltam, bele is fulladt, de utána azért fordultam vissza, mert egyáltalán nem reagált a gázra, tehát csak gurultam, így pumpáltam a gázt, kinyomtam a kuplungot, és aztán utána, hogy visszafordultam, akkor újra életbe kelt, és akkor elrajtolok újra. Egyébként hátul is egyszer megcsinált, hogy egy 2-3 másodpercig nem reagált a gázra. Nagyon erős, ez tényleg így van, de szerintem tényleg nagyon túlságosan fent megy. Ha lejjebb menne, akkor ez egy autózhatóbb valami lenne. Egyébként visszaemlékezve az Evo 6-osomra ugyanez volt a baja. Hogy az is hátba rúg, de nagyon fent. Igen, ugye aki nagyon komolyan tuningolt, lásd Bertalan, aki Evo-t, ugye azok a stroker motor volt, viszont beraktak ugyanúgy, mint a rallisok szűkítőt, igen, ugye lejjebb került az egész sáva, cserében mondjuk 5005 felé nem volt érdemes forgatni. Úgyhogy hát egy ilyen furcsa összfér lett, az biztos, hogy iszonyat erős, meg nagyon halad, de hát szerintem a jó idő az gyakorlatilag a Strigújnak köszönhető. Ez egy még rosszabb gumin, ez ugye már még inkább egy ilyen furcsa. Nekem nagyon tetszett, én bele vagyok szerelmesedve, szerintem egyébként a 49700 alapvetően nem rossz, még akkor is, hogy igaza van a Csabinak, nem tudjuk mihez hasonlítani. Igen. Ilyen összfér pedig nincs. Pici szünet, és hát már is visszatérünk vele. Engedjétek meg, hogy villámgyorsan tájékoztassalak benneteket arról, hogy jövő vasárnap, azaz január 1-én nem lesz új laptiming adás, mert ahogy a mindenki és ti is, mi is és a stáb is egy pici karácsonyi pihenőre megyünk, felkészülünk a következő szezonra, meg lássuk be, amúgy is az alkoholfogyasztás mennyisége miatt viszonylag kevesen lennénk ott január 1-én 10 órakor a műsort nézni. Új adásra így majd január 8-án találkozhattok, és persze készülünk meglepetésekkel is, de ezekről majd picit később, addig is mindenkinek boldog új évet! Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja.
Megjöttek a sisakok, ami egy nagyon fontos tényező, és megjött ez a furcsa lény, amiről hát azért mindhárman azt gondoltuk, amikor felajánlották, meg Adri mondta, hogy lehet egy ilyet hozni, egy ilyen Legend Card, hogy talán ez egy picit nagyobb, és egyébként a tulaj összeírogatott információkat, és abból az egyik az derült ki, hogy Ausztriából vette, és az egyik legviccesebb története az, hogy Bécs környékén egy étteremnél egy kis srác azt gondolt, hogy ilyen pénzbedobós játékautó. És sajnos én a fiúval értek egyet. Tehát, hogy így a közelében ülni, gyakorlatilag az első olyan autó, ami akkorának néz ki, mint az én kerekesszékem. Tehát, hogy én úgy egy szinten vagyok vele, tök oké. Csabi, mit kell tudnunk technikailag erről a dologról? Én annyit tudok, hogy Amerikában nagyon sok ilyet láttam, ezt ugye aszfalton is, dirtpályán is mindenhol használják az amerikaiak. Egy nagyon jó nevelő széria, és gyerekektől idősekig megy vele mindenki. Egyébként a tulaj egy 74 éves osztrák bácsitól vette, tehát ennyire nagyon sokáig lehet ezt a kocsit használni, vagy hát ennyi éves korig, de technikailag mit kell róla tudni? Igen, ez egy Legend Car nevezetű dolog, amit Amerikában tényleg sokan használnak, ez egy ilyen márkakupa, mondjuk úgy, különböző felhasználási területen, ahogy mondtad, ugye ez egy csővázas valami, egy ilyen klasszik kinézettel, egyébként olyan, mint egy nagy go-kart, és egy motorkerékpár motor hajtja, ebbe egy 850 köbcentis Yamaha motor van, kb. 140 lóerős, rendes motorkerékpár szekvenciális váltóval, hátsó kerékhajtás, és gyakorlatilag olyan, mint egy nagy gokárt, az abból is látszik, hogy hátul ilyen rendes merev tengely van. Tehát, hogy igazándiból egyenesen jó megy, kanyarba meg csúszik. Ezért is használják dörtön is, mert ott minden ott Mennyi a súlya? Mert nyilván egy ilyennél az is nagyon 470 kiló. Akkor tényleg bokár. Pont amikor ide lett tolva az autó, akkor közreműködtem, hát nem volt nehéz tolni, tehát hogy tényleg egy nagyon kis könnyű valami. Miért akartok ti engem megölni? Nem azon gondolkoztam, hogy a két autó közti összehasonlítás az egyik az, hogy semmihez nem lehet őket hasonlítani. Igen. A másik meg, hogy mind a kettőn pályaszlik van. Kb. Ezt az összefüggést tudom. Ezen hegyi, mert annyira lágy. Annyira lágy. Valamihez tudom hasonlítani. Mesélj. Volt itt a motorkerékpár motoros gokart. Monster Kart. A Monster Kart. Igen. Na, ahhoz hozzá közel Jó, áll, hát annál nehezebb. Persze, csak hogy igen. Karosszériás. Úgyhogy ez egy ilyen. Amennyire az NSX-et a múlt héten, vagy pár héttel ezelőtt ki tudja már vártad és állítattal nézted. Pár hét múlva. Igen. Én mióta elkezdtük az adást, döbbenettel nézek mindig abban az irányba. És ez én látszik. Komolyan azt hittem, hogy ez másfélszer nagyobb minden dimenzióba. Furcsa, mert így inkább egy gokartnak tűnik, ami van kaszni. Alapvetően biztos jó. Tehát, hogy egyébként így is kilógnak kicsit... a kerekei. Igen. 470 kilón meglepődtem viszont, hogy az meg sok. Tehát, hogy így, de valószínűleg azért, mert azért elég komoly csőváz van körülötte, igen. Mert az is látszik, hogy a karosszéria, mint olyan, hát az csak a víztől vagy a széltől véd meg kb. Mert... Hát az egyik legviccesebb volt, hogy próbáltunk rá kamerákat tenni, de nincsenek meg azok az opciós helyek. Gondolom üvegszál, vagy valami műanyag. Persze. Na játszátok le, és nyilván az első pilótának azért meg kell melegíteni a azt gumiát. Azt valaki elmagyarázta, hogy miért motivált őket, hogy a szélvédő a lehető legderékszögebb álljon. Tehát miért nem akkor már úgy, ahogy a bukócső megy. Hát mert ugye ez egy stílus, tehát ez a klasszikus ez Amerikában amerikai... ilyen kit alapján épült stílus, igen. Meg ugye ez egy kicsinyített áford gyakorlatilag. Egyébként nem mindegy. A bogárkupa amivel mennek a 25 igen, órás. Igen, a Beetle Cup. Azért ott is van. És egyébként a Rolls-Royce Phantomról van az ajtaja, mert hátrafele nyílik, okos legyél. Hoppá. Ha is amennyiben be tudtok ülni. Igen, nekem már lassan az is kérdés. Igen, idős Jani bácsit majd azért megnézem, ahogy ezt leveszi magára. 74 éves bácsitól vették, akkor csak. Hát ő filigrám volt, hogy be tudott ülni, de idős Jani bácsi. Ne, egy 60 magas 74. Igen. Megyek én, hogy ő tudjon majd melegen menni vele. Jó. De ez a hegyi gumi van, nem kell nagyon melegíteni. Ja, ha akarsz, mehetsz. De hogy is, menjél, csak mondom, hogy ne vidd túlzásba. Helyezkedjél bele, kedves János. Sok furát, de ez a top 3-ban van, na, maradjunk annyiban. Jézusom!
Remélem, hogy a Jani feje megvan a utolsó ilyen mozdulatnál, hogy rám nézett, hogy hülye marhák, mi? ezt miért csináljuk címmel. Rá volt írva az arcára minden, hogy nekem ezt miért kell csinálnom? Szerintem jó pofa lesz. Cserébe milyen jó hangja van? Igen. Nincs eltúlozva a kipufogó hosszúság. Hát igen. Már csak 467 kiló. Valamit kispóroltunk belőle. Egy ilyen szakszerszám itt maradt. Vagányul néz ki. Nagyon. Nagyon. Figyelj, egyébként nekünk semmi nem jó, rájöttünk. Tehát a Forma 1 túl nagy, ez meg túl kicsi, vagy akkor most persze, nem, inkább a kicsi. Inkább. De nem azt mondtam, hogy nem tetszik, hanem azt, hogy furcsa. Igen, egyébként. És vagy legalább szokatlan. De könnyű szállítani, nézd meg, milyen kis futóval hozták. Nagyon gyerektréler. De szeretem a motorváltókat. Nem nagyon van visszaejtés. Szerintem elkezdte élvezni. Az, hogy ezzel a go-karttal 113-mal megy át. Ez rémisztő. Rémisztő. És akkor finoman fogalmaztam. Igen. Mérés első kör 49,141. 1 perc, 32 másodperc. Na az a közös bennük, hogy majdnem ugyanolyan gyorsabb. Hát az 49, az egy kicsit arrébb volt 49-ben, de igen, 49 az idő, igen. Figyelj! Egy szinten megy az Opel Corsa Rally 3 A3-mal. Tök jó! Állíts le! János, 49-148, természetesen semmihez nem lehet hasonlítani, inkább az érdekel, hogy milyen az élmény, mert nekünk kívülről nézve elképesztő jó volt, és azt láttam, hogy az első kör második felétől elkezdtél beleszokni, és olyan egészen jól használtad már, vagy legalábbis kívülről úgy tűnt. Igen, ha valami távol áll tőlem, akkor ez. Egy pillanatig nem vigyorogtam benne, túléltem, igazából ez a legfontosabb. Nagyon nem olyan, amit én szeretem. Olyan, mint egy go-kart, de mégse olyan. Tehát, hogy a fékérzet is olyan semmilyen, egy csomószor megblokkoltam az elejét, onnantól nem vált vissza, meg nem találsz be a kanyarba. Ugye nem szabadott forgatni, mert hogy a motor már nem az igazi. Marhára nem láttam az izét, nyújtott kézzel így vezetek.
ebben bőven van, tehát ez egy sokkal gyorsabb autó, csak ugye én az ilyenekkel nem nagyon szeretek menni. Valahogy nem érzem magam benne biztonságban. Ettől függetlenül viszonylag lendületesen végigmentem, de viszont egy csekély kockázatvállalással. Nem is nagyon kell, de egyébként nagyon viccesen néz ki ez a kis igen, amúgy meg marha jól megy tényleg, tehát hogy csak tényleg így fogalmat sincs hanyasba, vagy ott kiírja elé, de ahogy szembesüt a nap, kb. Semmit nem látsz belőle, úgyhogy a rajtnál is így igazából elforgolott a kerék. Meg ugye közben jöttem rá, hogy kettesbe ugyan akkor lenne jó a kanyarba, de akkor iszonyat ideges. Aha. A gázelvételre is. És akkor akkor igazi gokárt, hogy ha rárugsz, megy azonnal keresztbe, meg ha elveszed, akkor is? Igen, gyakorlatilag. Most is neki megállt a kerék, és úgy nem szeret visszaváltani, igen. Megint? Most nem veszi vissza? Valami van. Akkor annyi is. Eltört a váltórudat. Ezért a váltókar. Ezért a váltókar, azt hallom. Szerintem a rudazat, hogy előre megy, az letört. Aha. Ugye az ilyen autóknak mindig az a veszély, hogy ebben minden nagyon közvetlen, és hogy ahogy kapod a ütéseket, meg megfeszül, ugye gyakorlatilag folyamatosan valami feszít valamit. A technikai hiba mindig benne van, azt gondolom, főleg egy versenyautónál. Igaz, hogy a motortól fértünk, de nem azzal lett a probléma. Később kiderül. Mesélj, Csabi. A váltórudazat az eltörött egyszerűen, tehát egy visszaváltásnál éreztem, hogy nem jó, és előmaradt maga a váltókar is, és utána 4-esbe ragadt, és szabadon futó lett a váltókar, úgyhogy gyakorlatilag megszűnt a fizikai kapcsolat a váltó és a váltókar között, úgyhogy onnantól kezdve még 4-esbe körbe gurulhattam volna, de annak úgy sincs semmi értelme. Persze. Úgyhogy azért akkor megálltam, hogy... A melegítőkör és az első félkör, amit tudtál teljesíteni, az milyen volt? Szörnyű hangos, az nagyon fájt. Hú, arra nagyon kellett figyelni, hogy valahogy azt ki tudjam szűrni. Egyébként maga az autó mozgása az nekem nagyon tetszett, tehát ahogy így csúszkál össze-vissza, azt szerintem tök jó móka. Nyilván könnyen elblokkol a fék is, meg minden, meg a nagyon rövid tengelytáv miatt tökre észnél kell lenni, mert pillanatok alatt keresztbe tud állni, de egyébként jó, tényleg mint egy nagy gokárt, egy kis futóművel, úgyhogy maga a vezetési élmény jó, csak mindenképpen füldugóval, tehát hogy ez csak úgy élvezhető. Ha ilyet akartok venni, akkor az első, hogy nem a kocsit kell megvenni, hanem a füldugót, nálam ez a konklúzió. A technikaiba pedig mindig benne van, de köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok. Sziasztok! Engedjétek meg, hogy villámgyorsan tájékoztassalak benneteket arról, hogy jövő vasárnap, azaz január 1-én nem lesz új laptiming adás, mert ahogy a mindenki és ti is, mi is és a stáb is egy pici karácsonyi pihenőre megyünk, felkészülünk a következő szezonra, meg lássuk be, amúgy is az alkoholfogyasztás mennyisége miatt viszonylag kevesen lennénk ott január 1-én 10 órakor a műsort nézni. Új adással így majd január 8-án találkozhatok, és persze készülünk meglepetésekkel is, de ezekről majd picit később, addig is mindenkinek boldog új évet! Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.